Következő testrésze az az állva hátra. Ez az állva hátra azért volt, mert menekülés közben folyamatosan, ahogy a ment ember visszafele tudott menni. Az utolsó testhelyzet az állva előre, az egyszerű támadásoknál szokták alkalmazni. Újból megmutatnánk, csak egyszerre az összeset. Amit láttak, az egy ék alakzat. Ez a legstabilabb alakzat, mert könnyen lehet bármi más alakzatot felvenni, és oldalról, hátulról és szemben jövő támadások ellen is tökéletes. Általában őseink, hogyha volt rá lehetőségük, akkor ebbe az alakzatban vonultak. Hát kivétel az, amikor az út nem tette lehetővé, és egyenes vonalas alakzatban kellett menniük. A következő, amit be fogunk mutatni, az az egyenes vonalas alakzatok. Abból is a hullám. Az egyenes vonalas alakzatnak egyetlen egy hátulütője volt, a szemből jövő ellenség ellen védtelen volt. Erre az őseink kitalálták a hullám technikát. Az annyit jelent, hogy az első sorban egy pajzsos harcost állítottak, aki védte szemből a háta mögött álló embereket. Továbbá a hullámnak az a legjobb része, hogy folyamatosan tűz alatt tudták tartani az ellenfelet, annak köszönhetően legugoltak. Hullám indul! Következő alakzat, az is egy egyenes vonalas alakzat, a hatkarú íjjel. Ennél is ugyanúgy előre egy pajzsost küldtek, aki a szemből jövő támadásokat védte, de ennek a technikának köszönhetően folyamatos tűz alatt tudták tartani, és egyszerre tudtak lőni az emberek. Többek között oldalra jövő támadások és hátulról jövő támadásokat is tisztán láttak. Beszél! Beszél! Beszél!
Ilyen. Ennél még egy ember belőlőni, aki térdelve előre lő. A hátsó ember, ahogy látják, háttalál, hátulról figyeli az ellenfél, nehogy hátba kapja. Feszít. Lő. Feszít. Lő. Feszít. Lő. És a rövid nyelű. A rövid nyelűt használták állatterelésre és harcokban, amit ők nehéz ostornak vagy karintás ostornak is hívnak. Ostornak köszönhetően őseink könnyen tudták az állatcsordákat egy helyben tartani, erős hangja miatt és erős csapása miatt tudta az állatot irányítani. Kevesen tudják, hogy őseink harcászatban is tökéletesen tudták használni az ostort. Van is egy ilyen legenda, a Habsburg császári sereg soha nem tudta, hogy milyen fegyverrel ölik meg az embereket, amit a páncélvérteket is átüti, és semmilyen golyót nem találtak utána. Hát nagyon egyszerű, őseink azt csináltak, az ostor végére 3 vagy 4 darab golyót belefűztek a súdárba, és annak köszönhetően simán átütötte a páncélokat. De meg tudták úgy is oldani, hogy fémszálakat raktak be a súdába, ezek meg vágásra voltak tökéletesek. Ilyen jó vastag fát is könnyen át tud szelni. Amit most látnak, ez volt a legegyszerűbb csapás, mert könnyen lehet irányítani, hogy hova üssön az ember. Akkor bemutatnánk ősünk másik, úgymond kedvenc fegyverét, a kelevész. Kelevész az egy láncsaszerű, de igazából egy könnyített tárgya. A lándzsánál jóval kisebb és jóval gyengébb, fémhegyű, egy harcos akár 5-6 darabot is magánál tudott tartani, és 10 méteres körön belül nagyon jól tudott vele célozni, és hát halálos volt. Most képzeljék el az emberek, hogy lóhátról nekivágtődni az ellenfélnek, és ilyen kelevészekkel megszórni. Szeretnék bemutatni őseinknek a veszőhegy típusai. Többféle fajta volt, a legcélszerűbben a szakállát szokták használni, mert az még a fémen is átmegy. Igazából őseink könnyű lovasi jászok voltak, nagyon ritka volt köztük, aki nehéz páncélt viselt, és a láncinget is ritkán viselték, csak a fejedelmek és a testőrségük használtak ilyen. Ahogy látják, átvitte a láncinget, és hát itt volt egy minta. Ennek köszönhetően őseink még a nehéz páncélos gyalogság ellen is könnyedén tudtak harcolni. Hát többek között azért is, mert lovasi jászok voltak, a gyalogosok soha nem érték őket utólag. Ezért távolról, akár, ahogyan említettem, 200-250 méterről is sűrű táporon meg tudták őket szórni. A következő a bőrpáncél ellen volt.
Ez ilyen deltoid alakú esző, egy vég, ami megint könnyedén átvitte a jó vastag, legalább 5 centis föl. No hát tisztelt hölgyek, urak, kedves vendégeink, ismét itt vagyunk élőadásban, Nagyatádról, a Taranyéti Rápkárját teretről. Hát azt gondolom, nagyon sok fontos információt megtudtunk az IASZ-ról és annak rejtelmeiről, de hát természetesen a programok ma még nem fejeződtek be ezzel. Az IASZ-ot itt vannak természetesen bemutatót tartanak.